keresd meg a műszerfalon, hogy hol látjuk, hogy ez már európai. De mi? Hol? Na, mert tehát, ugye, emlékszel, ültél te már európai autóban, koreai autóban. Igen. Na? Hyundai? Például, mi az, ami minden koreai, illetve távol-keleti autóban van, és ebben nincs? Passz. Benji, ne okozz csalódást. Minden koreai autóban van. Na mi? Mi? Na mi? Nem tudom. A nagy szent a nagy szent koreai Mi? Na. Mi? Csalódást tapasztal, Benji. 4 éve dolgozunk együtt, és Mi az a nagy szent koreai? nagy szent koreai micsoda? Nem tudom. A kvarcóra nincsen benne külön kvarcóra. Kvarcóra? De hát jó, hát Nem, nincs külön. ez az európai megoldás, nem. A külön kvarcóra az a koreai autók alapja és a távol-keleti, és nincs. Csodálatos. Jó, ugye? de hát Ebbe ez- egyáltalán nem de jó, szól bele de- koreai, de jó, azért igen. ennyire. És mondjuk nálam nincs, de nálad van csillapítva visszacsapódó, kapaszkodó, meg minden, de a legfontosabb európai márkajel tényleg, hogy ebben már nem lehet belekötni, semmit nem tudunk röhögni. De még akkor, ha annyira jó, mint ez, akkor még kiröhögjük a kvarcórát, de már ebben az sincs. Ez talán az első olyan Kia, ami teljesen európainak néz ki, és nem is bízta véletlenre a Kia. Egyrészt Péter Schreier, a Volkswagen egykori vezető formatervezője felelt a Seedért, másrészt a magyar Kovács Miklós készítette a terveket, és hát nagyjából erre is utal az autó neve, tehát a Seed azért van ilyen hülyén írva apostroffal, talán, hogy ne angolul magot jelentsen, ami egyben spermát is jelent, ugye több jelentésű a szó, hanem ez igazából egy betűszó, tehát az ED az a European Design, a CL pedig valószínűleg a Central Europe, tehát a Közép-Európát jelenti, hiszen ugye német vezető, magyar formatervező és Zsolnán Szlovákiában gyártják. És még valami, ami nagyon fontos, Kovács Miklós hitvallása szerint az a fontos az autóforma tervezésében, hogy egyrészt legyenek érdekes részletek, másrészt az érdekes részletek ne uralják el az összképet. A részleteknél sokkal fontosabb, hogy ahogy telnek múlnak az évek, az autóforma terve megőrzi frissességét, és a 10-20 évvel későbbi modellek közül se lóg ki, és a távoli jövőben sem ad avittasnak, családias értéket sugároz, csak kicsit homályos. Igen, Kia ügyben? Kia ügyben? Orsó Sándor! Jó a helyszín? Hát tökéletes. A Macy Flamó és a márkaautós voltatják így a... Vagy esetleg még más helyszíneken is. Laktanya. Laktanya? Volt laktanya. Ja tényleg, hát a Récsát, Jó az is kis egy veszélyes első lépcsős harci Így van, alakulat igen. volt. A Laktanya patinás? Hát a patinás, de nem használjuk. Néha egy kicsit elfogy a kraft, de azért sportos használatra alkalmas. Egy 109 lovas egy 4-es, és az benne az érdekes, hogy ez valószínű tényleg megvan 109 ló, tehát egy emelkedőn visszaküldjük 3-ba, és 100-nál gyorsul, ez valami példátlan. Tehát teljesen rendesen megy, komoly 16 szelepes módjára a fordulatszám növekedésével, csak erősödik, aztán 6000-nél letilt és gyorsan elváltjuk, és megy, és 140-nél tolunk egy 5-öst, és kész. Igazából semmi extra, egyszerűen minden nagyon jó, tehát egy 340 literes csomagtartó, magam mögött így férek el,
De az igazi nagy előrelépés, hogy végre így néz ki egy koreai autó, hogy lehetne bármelyik európai, főleg mondjuk egy jobb minőségérzetű, akár francia, akár német, mindenhol jók az anyagok, tehát ilyen kellemes puha plasztik. Ez itt egy kicsit gáz, de igazából soha nem fogdossuk, akárhova nyúlunk, mindenhol normális anyagok, és normális, érzettel működő kapcsolók. Ez meg itt kicsit szinte Audis. A kapcsolási érzet jó, a váltóban a kapcsolási érzet egy 3,5 milliós autóban. Egyszerűen nem találok szavakat. Nagyjából ugyanezt az 1.4-est hasonló felszereltségben Volkswagen Golf emblémával körülbelül 1 millióval drágában 4,5-ért kapni. Nem értem, hogy csinálják. 2 első légzsák, 2 oldal légzsák, függöny légzsák, és akkor még nem beszéltünk a garanciáról, hogy egyrészt itt az 5 év, ugyanakkor időmegkötés nélkül 150 000 kilométer garancia, és van még az a plusz 2 a hajtásláncra. Kíváncsi vagyok, mi lesz ennek a vége.